Isti! Na, konnichiwa! Sziasztok, srácok! Szóval Patrick. Hát szavaztok. Itt vagyunk Kínában ismételten megint Persze. a padunkon, ezért utazunk ki ide, kicsit nagy költségvetésű videók ezek. Mikor volt az utolsó ilyen? Hát 4 éve? 5? Néhány éve, de az első az 7 éve. Az első az 7 éves Kínával kezdtünk, ugye? De az japán snack most. Az japán snack volt, tényleg. És azt hiszem a konnichiwa is japán. Igen. Akkor meg nekünk, hogy kínai, igen. De nem biztos, ugyanakkor nem biztos, hogy minden kínai. Tehát, hogy srácok, nagyjából szerintem a javarésze kínai cucc lesz. Elmentem a Buda... Egészségedre! Bocsánat, nem tudtam ezt hova köpjem ki. Teljesen jó, még el se kezdtünk Jól enni, de is már... laktam. Így van. Elmentem a... Úristen, hova? A budai... Nem, Dunapanda. Dunapandába. Ez a Kőbányán van igazából, egy ilyen baromi nagy, nem tudom, kínai finomságokat, meg ilyen nagyon speciális tucok vannak. Finomságokat. Egyébként pár dolgot én már kipróbáltam otthon, és amúgy azok nem voltak rosszak, tehát, hogy, de most direkt olyan dolgokat szedtem össze, amik egy picit brutálisabbak, tudom, hogy Patrick egy picit válogatósabb. Picit, tehát én nagyon finnyás vagyok, úgyhogy az egy dolog, hogy neked valami nem volt olyan rossz otthon. Az a nagy szerencsénk, hogy a legtöbb csomagoláson egy büdös magyar szó sem látható, viszont cetlit raknak rá. Úgyhogy el tudod olvasni, hogy miről van szó. Kezdhetjük, Patrick? Kezdhetjük. Mivel kezdjünk? Ezt felajánlom neked, ezt a lehetőséget, hogy Én azt gondolom, hogy egy kis innivalóval kezdjünk, hogy utána, ha valami nagyon szar lesz, azt akkor le tudjuk folytani, hogy az innivaló annyira nem szar. Jó, rendben. Az a baj, nincs nálam semmi backup innivaló vagy bármi. Az István azért készült ott a másfeles Készültem meg, sose lehet tudni, mi van. Parancsolj, Patrick. Ott van rajta. Várjál, ne nézd meg. Ne nézzem meg. Próbáljam meg kitalálni. Jó. Ugye ez így néz ki, ezt látjátok, 2%. De most remélem az nem az alkoholtartalomra utal. 2%? Hol írja? Itt van 2%. Ja, látom. Zsír. Legyen a zsír. Jó. Nem kéne, hogy alkoholos legyen. Akkor ez valami rizs szemeket látok vélni felfedezni, úgyhogy gondolom valami rizses ló. Jó helye, jó nyomon jársz, mert egészen konkrétan édes rizsital, árpa maláta, az még nem önmagában az alkohol. A hideg. Gyömbér kivonat, ríz, cukor, szerintem ebben nincs alkohol egyébként. Hát nagyon remélem, hogy nincsen benne. Én direkt olyanokat néztem össze, amikben nincsen. De itt meg már 3%-ot ír. A Látom, tényleg. Jó, hát várjál, miatt még tényleg megbontjuk. Meg kell szagolni. Menjünk rá? Na jól van. Igen, azaz. Figyelj ez! Fúj, de büdös! Ó, öreg, felfordul a gyomrom. De ezt tudod milyen? Mint nagyon a rossz. tyúkok alatt a szalma, hogyha beleszagolsz. Nem, Csukd be a szemed, érezd magad Kínában. Érződik, ahogy a tyúkok így mennek, és te meg a szalmát Igen, tudod mi az a szó, amit te keresel? Takarmány. Igen. Takarmány szaga van. Szerintem a Winkler Robinnál szoktam látni, néha a sörteszteknél, hogy megnyitják, rohadt büdös, picit hagyják szellőzni, és akkor jobb lesz, de szerintem ezzel nem fog segíteni semmi. Fú, öreg, lehet, hogy... Na jó. Nem túlozzuk el, tehát tényleg én beleszagoltam, és egy picit az így felfordult. Na jó, akkor... Csak megnyalom kb. Nem, egy korty. Hát úgy egy korty. Egy korty ötösi. Na. Tök finom. Ez! De tényleg... Picit olyan, hogy így ízében egy tejberist ennék. Ilyen picit vaníliás, vizes tejberizs. Vagy vizes sima gabonapehely, takarmánnyal keverve. Igen. Amúgy ez teljesen... Hát, akkor jó egészséget hozzá. Picit, mint hogy a tea lenne mögötte. Nekem igen, ilyen teás. Van egy ilyen tea feelingje, de közben én nem tudok elvonatkoztatni attól, hogy egy szalmazsákot, vagy szalmabálát látok magam Igen, mert a rizs íz is jön ki belőle érdekes módon. Darabok nincsenek benne, szóval ilyen hála a picit, magasságos jó Istennek. Picit zavaros, tudod, hogy meg lenne szívva, hogy megszívta volna magát már. Ezt én ide leteszem. Jó. Nem emlékszem már, hogy csináltuk ezeket régen. Azaz. Amit érzel. Csirkeláb. Szereted a csirkelábat, Patrick? Én leveshez imádom. Tudod, így megveszed, kollagén, lehúzgodom az ujjat. Esküszöm, én nagyon szeretem.
Nagyi is szereti, anya is szereti. De mi megveszed? Megveszem a csirkelábat, nem én veszem meg, mert aki főzi, megveszi, ja, belefőzi, és akkor újakat egyszerre tik leszedem, nagyon finom, olyan jó, ilyen puha, porcos, ropog. Régebben húslevesben talán? Abban persze. Volt, de konkrétan én azt nem ettem meg, csak leszopogattam róla a húst. Ja, hús nem nagyon van. Te meg az egészet fogod? Hát nem az egészet, hát így idáig, te tudod, a rüstig, ez az a rüszt, vagy mi, nem tudom, idáig, tudod, így leszedem. Tenyérig. Nyilván ez tenyérig tulajdonképpen. VQ Snack csirkeláb, 60 g, csirkecomb, fehér cukor, étkezésjó, fehér bors, mononátrium, glutamát, minden fejlődő szervezet fontos tápláléka, fűszer, nátrium, minden ami kell. Jó. De amúgy nézd meg a csomagolást, amúgy esküszöm jól néz ki. Hát de nem? Jó, de hát azért, és érzem a iszét. Így van. Atya világ. Figyelj, rábízom, hogy nyisd meg. És az illatmámort azért. De igen, amúgy arra vagyok kíváncsi, hogy csípős lesz-e. Ezek külön vannak még csomagolva. Itt szagolgatjuk. Damn! Wow, bro! Jó, de figyelj, én ebből biztos nem fogok megenni egy egészet. Ja, ezt kajak egy lábam amúgy. Igen. Nem fogsz megenni egy egészet? Nem. Hát akkor rakd vissza egy csomagot. És akkor abból... De mi most akkor felezzünk el egyet? Hát de én nem fogok megenni, most dobjam ki? Persze. Most ezt nem rakom bele, most figyelj, tesóvált betegségben vagyok, nem szórakozzunk ilyenekkel. Na jó, ezt... Vagy voltam. Jó, na hát Hát akkor az illatmámor, az most fog érkezni. Öregem! Kurva jól van. Egész, barbecue. Zacskós leves illat. Tényleg amúgy. Leves kocka. Azt mire mondtad régen? Hát ez leves kocka. Ezt nem kellett volna kisütni, vagy valami? Nem, figyelj, ott volt egy... Olyan, egy kondomba lenne belehúzva. Nem, olyan, mint az Alien filmeket láttad régen? Nem látod, hogy van egy kijön így a hasából, tudod? Öregem. Amúgy ez tök jó lehet így enni, nem kell gyúvás lenni a kezed. Egy újszülött kígyó, vagy valami. Az. Tojásból most jött ki. Amúgy tényleg ez egy instant leves, ez a snack leves. És ezt csak így harapni kéne? Szerintem igen. Prosit. Van, Willy, tesó. Figyelj már, nekem nem harapódik le. Nekem is csak úgy... Picit csípős. Wow, öreg. Nekem ez elég volt. Srácok? Elég volt? Ennek tudod milyen íze van? Mint a löncs, talán löncs a neve, amit így kensz. De szerintem előtte meg kellett volna mikrózni, vagy valami. Nem. Ez így, off the csomagolás. Nagyon finom. Hát én... Srácok, ennek csak akkor jöttök esélyt, ha alapból is szeretitek a csirkelábat, mert amúgy nagyon jön ez a csirkeláb flash. Nekem legalábbis. De mi így szoktad enni a csirkelábat? Nem így, hát általában nincs összeragadva, ugye? Igen, hát az olyan natural. Így vagy egyesével leszopkodom az ujjait, tudod? Így puty. Bocsánat. Nem baj. Hát nézd. Az a baj, hogy tudod, atyavilág, hogy így látványra se fog meg, tehát hogy nem csodálom. Elét tesznek egy ilyen kotongumiba csomagolt szottyat lábat, és ezzel az ízzel társul, meg olyan mintha ki lenne már szárítva, maga a porc az így törik. De amilyen betegek ezek egy ilyen tablettából megcsinálják ezt, beleteszik a kis tablettát, és akkor amire ideér, kinő belőle egy csirkeláb. Azért eljutottam erre a pontra, általában a leveset is idáig eszem, itt nekem elég. Hát jó, hát az jó, hogy nem a csontot is itt elrágod. Amúgy nagyon jó a fűszerezése, tehát az jó volt. Nagyon átítató íze volt. Tényleg, hogyha szereted a csirkelábat, akkor abból is ez nem rossz szerintem. Gondolj már bele, hogy be van csomagolva. Egy hús. Egy hús? Igen. Hát, ugye? Erős gondolat, igen, de hát figyelj, megoldják valahogy. Azért csíp egy picit. Hát jó, én éppen csak megkóstoltam. Figyelj, ez még QR kód is van be? Van, nagyon modernek. Ez mi a makkom? Ez büdös tofu. Isti? Te azt akarod, hogy én itt elhányom magam? Nem, egyáltalán. Legalábbis azt hiszem, hogy ez a büdös tofu. De ez is ilyen külön csomagolásban van. De olyan kis
olyan kis ízléses az egész, tehát tök jó minőségű az egész csomag, hát mondjuk 1000-1500 egy ilyen csomag, tehát hogy legyen már valami. Hát meg gondolom azért ezt repülőn hozni, mit tudom én azért. Persze, de igen, hát nem a legolcsóbb dolog. Egészen konkrétan Pecsikem WLM büdös tofu snack. Szójaba, víz, növény, de miért jó, ha büdös? Nem tudom, erre vagyok kíváncsi, sosem ettem még ilyet. Ilyen csirkelábat sem vettem még. Hogy kezd kinyitni? Itt lent. Szarva vagyok, mert ez az innivaló se ízlik, tehát hogyha ez szar, nem tudom mit iszok rá. Különálló csomagok, rengeteg van benne srácok, tehát hogy... Na nézzük, akkor büdös tofu snack Patrickem. Vagy a makkomban fekete, nyitom ki? Itt lent nézd, nem? De. Öreg. Nem büdös. Igen? Legalábbis az én olvasatomban ez nem büdös. Az még nem jelenti azt, hogy nem büdös. Az jogos. Atyaisten, hogy néz ez ki! Fú, öreg! What the fuck? Tesó, na ez nagyon... Jó, tényleg nem büdös. Nem büdös, de hogy néz ki? Jelezném, hogy tessék ezt itt megtekinteni. Ugye? Egyből megjött az étvágyatok. Fú, srácok! Viszont jó alaposan be van ez is fűszerezve. Ha nem véletlen. Hozzáért az orrom. De ez is megint ugyanebben a leves kocka. Gyakorlatilag zacskós leves fűszerezést használnak így ország. Tulajdonképpen ez Kínának a védjegye, úgy látszik. Na nézzük, csiliót tessikém. Hát... Jó, nem hányt el magát. Teljesen jó. Nem? Azt a kurva. Az a fűszerezés te. Elég durva. Ez meg fog minket baszni most rendesen. Hát én ezt nem eszem meg. Tudom, meg kéne enni, ne dobjam ki. Hú, de cheap. De hát én pont elharaptam egy ilyen piros paprikát, vagy én nem tudom, hogy mit. Én is. De ez srácok, nagyon állati finom. Tudod mi a bajom? Ez nagyon finom, megenném, meg is eszem. Ez nagyon jó. Egyszerűen rosszul vagyok attól, hogy ezek hidegek. Igen? Tudod, tehát hogy így, hallod, még a könnyem is kijött, baszki. Minek szájvizeztem én otthon? De amúgy tényleg tudtam, hogy ide jövök először, hogy minek? De még jó ötlet volt. Ez nagyon állat, srácok. Picikét a fűszerezés too much. Picit nagyon, tehát is szétégeti a nyelvem. Amúgy nem vészesen cheap, csak nem voltunk erre felkészülve. Ez nagyon finom. Én tegnap is ettem, tudod, tofut a rendezvényem. Igen. Hát az a vega tésztás tofu. Most jöttem rá, hogy szeretem a tofut. Ez nagyon állat. Figyelj, igazából ez egy jó dolog, hogy így ezeket te így meg tudod enni. Miért? Annyira azért nem... De miért mondják, hogy büdös? Fogalmam sincs. Mert ez csak ilyen név. Nem büdös. Ne haragudjatok, de hát én ilyen finnyás vagyok. Neki került! Na nem baj! De így húzódik a nyálség! Hát te soha szétsíptem a pofámat. Figyelj! Mi legyen? Légy szíves! Az az Oreós valami. Menjünk arra? Légy szíves, valamit hadd egyek már. Jó. Ezeket a szarokat így legyűri, mert ez szörnyű. Na! Ez születésnapi torta ízű Oreo. És ez nem csak kamu Oreo, tehát nem csak az van, hogy Oreónak tűnő valami, ez rendesen gyári Oreo, tehát alapból ott van a logó is, meg ott van ez a Mondelez. Tehát ez Oreo csak Kínából. Csak Kínában, igen, tehát ez az. Aha. Ott van rajta, látod az izén is, a kekszen is. Tehát, jó, hát akkor ez Oreo. Ez Oreo. Igen, én direkt olyat akartam venni. Damn. Igen, ami... És az az igényes felirat rajta. Ja, ez itt nagyon jó, de én raktam volna rá. Igen, pont azt akartam mondani. Ezt a dizájnt ezt elkészítetted. Ja, Istenem István, hát kell valami. Jó, még szenvedek bazzeg ettől a postról. Hánylom maga. Oh my god, tesó. Parancsolj. Köszönöm szépen. Na. Szétadom az Oreo illatát. De milyen picik? Nem akarsz Oreót nyalni esetleg? Ja, kajak, tényleg! Oreo nyalás, az hogy volt, hogy szétszették és addig nyalták, amíg el nem tűnt, ugye? A hülye faszok. Hogy azt kitalálta ki? Nem tudom, melyik PR-osnak lehetett ez az agymenése. Letagadhatatlan, hogy ez tényleg Oreo. Igazából semmi különbséget nem érzek én. De. Szülinapi,
De. Mi? Édesebb a krém. Igen? Sok mondjuk, most lehet, hogy azért is érzem extrám, mert az előbb szétcsípte ez a szar. De nincs radikális különbség. Meg amúgy azért ez a krém tesó, tehát hogy... Hát ez... Az olyan Chinese. Jó, hát most... Bőjök, Várjál csak. Majd ezt ide teszem magamnak backupnak, ki tudja még mik lesznek itt a csomagban. Így, úgy. Egy gyors elérésre ide teszem. Mit szólsz egy italhoz, tesó? Na. Ebből vettem kettőt, hogy ne kelljen osztoznunk rajta. Ki. Tényleg jól néz ki. Egész pacek. Guilin Iced Tea. Iced Tea, szétadom. Lesz valami, amit tudok inni. Igen, de... Mi az, hogy Guilin kockával? De most valami fel. kiugorjon Nem, belőle. szerintem úgy azt át kell szúrni a izével, nem? Nem. A szívószállal. Aha. Ó, mert hogy ilyen. Így van. Ez valami zselé. Elvileg zselé kocka. Szerintem ez olyan lesz, mint a bubble tea, tudod? Golyócskák, nézd. golyócskák, szétpattanó, golyócskák. Ja, látod. Hát figyelj, már installáltam a De rendszert. hogy csináltad amúgy? Bele kell szúrni. És akkor a hosszabbítással mi a szitu? Semmi. Arra még nem jöttem rá. De várjál, mert most nem Fő, jöttél már rá. itt van a tea, basz. Ja nem tudod mi? Az a lényeg, hogy ezt így beleszúrod, nézd, és ki tudod húzni. Hát az oké, hogy ki tudom húzni, de... Nem marad benne. És hova dobod? Annyi műanyag szemét ez, bazzeg. Persze. Csak így beszúrtad? Uh-huh. Oh shit! Na. Várjál, benne kell maradnia, nézd, és így... De nem, nekem se jön ki. Hoppá! Ezt a kurva. Na jó. Ez egy ilyen kis... Tea illatot nem érzek. Ja. Nézzük. Figyelj. Menza tea. Igen, abszolút. Teljesen jó. Tehát ahhoz képest, hogy mik voltak eddig. Olyan tea, Jó tea mint az. amiből a citromlé kimaradt. És csak cukor van benne. Igen, de egy filteres, tehát Egy filteres. Érzed, hogy azért elférne még egy kicsit. Egy filteres, az is egy ilyen addig volt benne, amíg elkezdett Igen. már kijönni belőle a szín, És tudod? pont akkor így kiszakott. Olyan amúgy. Tehát alapvetően Inkább ilyen cukros lé. Szar. Nem jó. De ahhoz képest, De igen, az a Patriknak retek, azért... ami ott van ott, ahhoz képest ez baj. És tényleg menza. El tudom képzelni, hogy a vajos kenyérhez. De várjál már közben valami... Én azt Neked érzem, valami mintha nem. valamit így... De hol van a kocka? Meg milyen Meg milyen kocka? Nyissuk már ki, hogy mi van benne. Tehát az a fekete, az mind ilyen kis kocka. Egyébként úgy néz ki, mint Nézd hogy meg! kávézatsz. Szóval valahogy így, srácok, nem tudom, hogy ebből látszik-e bármi, szerintem nem nagyon. Aha. Hát nem. És azt most az István megeszi. Zselékocka. Ízetlen De zselékocka. minek van ez benne? Mit tudom én? Ja, jó. Nézzük lejjebb, amúgy van-e valami íze? Lehet, hogy azt meg kellett volna tunkolni, nem? Nem. Ez ugyanolyan, mint azok a golyócskák, az ilyen bubble tea, meg ilyenekbe, várjál? Hú, öreg. Itt a fuck out of here. Ad egy ilyen... Hú, mennyi érzés volt az arcodon. 10 másodperc alatt. Ad egy ilyen textúrát a teának. Aha. De úgy ezt fel kellett volna rázni szerintem előre. Lehet. A bubble tea is szerintem azért jó sokaknak, mert hogy van ez a plusz textúra, amit szét lehet rágni, és akkor szétdurran. Aha. Szétpattanó golyócskák, kockácskák. Kockácskák, szétpattanó, kockácskák. Bang, bang. Na, This is the next one. oké. Hát a csomagolása az természetesen olyan, mint minden, ami Kína. Ezt így el tudnám képzelni így Kínába. Ilyen sex shopban. Meg egy ilyen egy tévéműsornak is, hogy így... Na jó, oké. Először még nem nézzük meg, hogy mi a jó Isten ez. Szerintem ez valami sós valami. Aha. István, te mit gondolsz erről? Mivel én válogattam ki ezeket, így tudom tudod. mi az. Jó, köszönöm de szépen. szerint nem biztos, hogy tudom, én azt gondolom, ez sós lesz. Lóbab. Lóbab. Horse bean, man. De az mi az Isten? Meg gondolom nagy bab. Vagy a babfajtáknak egy különleges verziója, hüvelyes termés. Figyelj, tesó, bab. Nem nyílik Tehát, ki, hát megőrülök. István, nyisd ki, légy szíves. Tessék, ez a lóbab, tessék. Elolvasom addig. Addig nézd meg. Bab. Lóbab, hüvelyes termés. A lóbab a hüvelyesek rendjébe, ezen belül a pillangós virágúak családjába tartozó faj. Te meg egyből kinyitottad? Persze, mert itt a recéknél kell, és csak így. Jó. Illata Szagra? nincsen. Srácok, szóval, hogy ilyen... Jaj.
És ebből valamit ki kell szedni, vagy az így szerintem egyben? ezt így bedobod és megy. Ezek ilyen kis apró babok. Amit egy ilyen csótány. Jól néznek ki, na nézzük. Ez Egészség. ropogni fog szerinted? Az állat. Kicsit ilyen pisztáciás. Ez nagyon jó. Ja. Na, figyelj, olyan, mint nálunk, a bundás mogyoró. Ahhoz tudnám hasonlítani a legjobban. Gondolom, ilyen alig 2-3 ezer forintba kerül. Többet nem kérek, köszönöm szépen. Nem jön be annyira? Nem az, hogy nem jön be, csak hát azért még itt lesz néhány dolog. Szóval, mennyibe kerül? Nem tudom, ez mennyi volt. Gondolom jó áron van. Úgyhogy... Ez ilyen 1000-es körül kb. Nem rossz, erre ez király. Kicsit lehetne sósabb. Hát figyelj, akkor én nem tudom, te milyen sósan eszel. De nekem ezek olyan gyilok sós cuccok. Nem eszek, nem eszek sósam, de az ilyeneket nagyon sósan szeretem. Aha. Jó, hát nem tudom. Ez nagyon finom. Jó cucc. Mennyire el fog ma ezt fogyni? Ez nagyon, ez nagyon jó. De közben ropog, de amikor leérsz egy pontra, akkor jön az a babos tömény. Igen. De jó. This is yes. Ami viszont nem lesz annyira jó lehet. Hát az nem is tudom, ilyen... Minek hívják ezt, ilyen saslik? De milyen ízlésesen néz ki? Tehát, hogy... Tehát zsírban tocsog. Vagy olajban. De hogy ezt legalább nem mutatnák. Tehát olyan ronda, milyen jó lenne, itt is zöld lenne. Nem, lehet, hogy ez kint pont ez a jó. De ez néz ki jó. meg kéne főzni. Nem. Ez 10 Tofu snack tea. Olajízű. Tea olajízű. De hogy lehet odaírni, hogy tofu snack tea olajízű? Így egyben. Hát kínaiak csinálják. Ja? Csodáljuk, örülj neki, hogy ott van egyáltalán bármi info. Igen. Gondolj be, csak így vennéd meg, hogy így. Tehát akkor ez nem hús, mert tofu. Nem, ez tofu. Hoppá. Ami nekem eddig is nagyon ízlett, úgyhogy szerintem ezzel sem lesz baj. A teaolajtól egy kicsit tartok. Én attól tartok megint, hogy ez megint hideg. Hát ez persze, hogy hideg. Nyilván, csak attól nekem ez... Jó lesz az, Patrick. Atyavilág. Hát... Aha. Jó. Lehet, hogy zsebkendőt hozhattunk volna. Abszolút. Ehhez már azért... Úgy kéne megcsinálni valahogy, hogy szétnyitni. Segítek, várjál. Ne te szenvedj vele. Aha, már jó vagy. Igen. Aha. Hát nyilván egyben jön, tehát hogy így... Nyilván ezen is az a... Ugyanaz a fűszerezés, mint eddig az összes többin. Na ezt hogy... Vegyél egyet te! Jó. Ezt tört szét, ott így ketté. Azaz, nagyon jó. Atyavilág. Csak sikerült. Ugyanaz a... Ilyen rúdra húzott szar tulajdonképpen úgy. Picit úgy néz ki. Szóval ugyanaz a leveskocka. Nem is érzek ennek ízt? Nem. Vagy illatot? Nekem ugyanúgy De... jön. Végén. Jön az. Nagyon van, prosit. Hát, Jézusom, hogy be tudja kapni te. Hát. Nagyon olajos. De még mennyire, csúszik a szám. Fúj. Hú, és gondolj, hogy ezt így megzabálják. Amúgy... Ennyit ettem, srácok, és rosszul vagyok. Amúgy bajnok finom. Bajnok finom, csak az a helyzet, hogy nagyon olajos nyilván. Nem csak hogy olajos, hanem a fűszer az megint ugyanaz. Tehát, hogy tiszta só, tehát csak a sót érzed, meg az erőset. Én paprikákat érzek leginkább. Paprikákat? Ilyen magok, paprika mag, nézd meg mennyi van rajta, egy chili, okay, nem? De én a sótól nem tudok elvonatkoztatni, de szerintem az valami csípős, chili. Hogy megzabáltad? Hihetetlen. Az állati finom. Az a baj, bánatolajos, amit nem szeretek. Tehát ez olyan, hogy még... Torkomon érzem az olajat, hogy ott így motorolom. Meg a nyelveden. Meg az ajkam, meg mindenhol. Aha. Hú, ez megint csíp, mint a bánat. Dobom ki a kukába. Te, bánat. De ez ugyanaz. Gondolj bele, ezt kint hagyod a napon. Ennek milyen szaga lesz egy pár óra múlva. Hú, bassz meg! Egy kis Oreóval ezt lefolytom. Helyes, jól teszed, te sikém. Tégy úgy. Legalább emberi íze van. Elfogytak az élelmiszerek. Ez az utolsó. Szétadom. Jó. Ez... És ez mi? Meg se néztem magyarul ez mi. Hát valami csokinak tűnik. Aha. Fekete Thunder csokoládé. Étcsokoládéval. Tehát ez például japán cucc. Aha. De látszik is amúgy. Igen. Azért mondom, nem feltétlenül csak kínai cumók ezek. Ez speciális szerintem japán, ázsiai snack kóstolás. Elképesztő, hogy mennyire csicsásra lehet ezt így megcsinálni. Borzasztóan.
Tehát, hogy ez olyan, mint az Isti rakta volna össze, így borítva. Nem, én ennyire látványos dolgot nem tudok össze. Ez ilyen csigér, Alex. Vagy nem is tudom, tudod, hogy így egy nap, mit tudom én, Kambodzsában. Aha. Nem, én róla tudom elképzelni ezt így. Nem tudom mi. Na mindegy, tehát... De amúgy egyébként nagyon látványos, ez a tipikus japán, úristen, ez nagyon csípa szám. Kellett volna megzabálni. Tipikus, de nagyon finom volt a rohadt életben, jól esett. Na jó. Ezek ilyen picik. Look at this. Oh, little, tiny. De ebben többféle van, csak mondom ám. Ja nem, ez ugyanaz. És mi ez a puzzle? Hallod? Más fejek. Más szerintem fejek. azokat lehet összerakni. Ez tudod milyen? Olyan, mint Amerikában a Halloween-kor, tudod, amikor így vannak ilyen csomagok, amikben tudod, hogy picik vannak benne. De most várjál, most ugyanazt fogjuk enni, vagy... Szerintem ez mind ugyanaz. Ugyanaz? Azt mondod? Látod? Hát egy ilyen kis... De jó van. Ez fin, ugyanaz. Aha. Ez jó. Aha. Végre valami jó. Talán a Mars csokihoz. Mars? Nem a Mars. Vagy a Snickers? Valamelyikhez tudom hasonlítani, csak nem tudom melyik. Talán a Marshoz kicsit. Egy ízvilágban meg van benne egy ilyen kicsit ilyen kekszes ló. Belül keksz, kívül étcsokoládé. Köszönjük szépen. Jött egy SMS. Én még egyre csak rágyújtok már. Ez bajnok. Ez jó. Ez nagyon jó. Cukortartalmát azért megnézem, hogyha már így a másodikat eszed. Yeah. Look at it. 100 g-ban csupán 60 g cukor van. Úgyhogy az még egészen vállalható. 60% cukor. Gyakorlatilag 60%-a cukor. Adj már még egyet. Ebben van nagyjából így ránézésre olyan 15 darab. És az Isti a harmadikat teszi. Hány cukrot evett? Hány gram cukrot evett, hogyha a 100 g-jában van 61 g? Most komolyan szöveges feladatot adsz itt neki? Gyakorlatilag ez egy házi feladat. Jó, eszek még egyet én is. Öregem, ez nagyon baszó. Ez, srácok. Hát nem lehet mit tenni. Sajnos ezzel nem lehet mit kezdeni, srácok. Ma hány kalóriánál tartott? Ezt engedjük el, jó? Van benne ilyen fehér keksz, meg csokis keksz. Igen. Jó, de most már többet azért ne egyél. Tedd csak el? Nagyon finom, sajnos nem itt van a vége. A picsába. Mi a bánatos péló ez? Ezek azt hiszem zapkásák. Bár nem egészen így néz ki, zapkás az így. Ugye én ott tojás sárgáját vélek felfedezni. De konzervált longán nyójas rizs kása. Rizskása, tesó. Várjál, szerintem majd cserélünk. Jó, de a kanál marad. Akkor tiéd a... Jó, hogy ez nem is ital? Nem, ez van hozzá kanál. Ezt így lehet enni. Ez kása, csincsin, és csincsin. Tehát a tiéd ez a... Ja, itt van. Igen, ez a rizskása. Az enyém pedig kukú fekete rizssel. Hát összevők, víz, nyálkás rizs. Földi mogyoró, vörösbab, amúgy nem vagy allergiás semmire? Nem. Jó. Zappehely is van benne. Hogy szedted ezt le? Ja, így csak is simán? Aha. Ezt tudod milyen? Van egy csávó a YouTube-on, aki olyan videókat csinál, hogy beül egy ilyen kis pici autóba, amit megcsinált lakókocsinak, de ilyen nagyon pici, az felmegy a hegyekbe. Aha. Azt szoktam elalváshoz nézni. Aztán ott csak chillezik, meg ilyesmi, és akkor ilyen szutyok szarokat szokott ő is el. Jó, vágom. Azért mutatom a technikát, srácok, tehát hogy... Kanál technológia. De nézd meg, ez ilyen több részből hajtod össze. Aha. Azért look at that. Not bad. Azért... Ki van ezt a... Fú, tesó, attól félek, ez undorító lesz. Valószínűleg az lesz. Én meg a hülye ötleteim, tesó. Nagyon büdös. Ez nagyon büdös, öreg. Na várj, ezt is meg... Oh! Azt a kurva! Vidrinen! Jó. Na jó, nézzük azért ezt is meg. Fú, bazd meg. Uha. Hát tesó... Hát ez sem néz ki jobban, bazd meg. Fúj, bazd meg! De itt az, hogy desszert amúgy. Tehát, hogy várjál, tesó. Te. Figyeld azt! Öregem! Agy! Srácok, ez...
Na, kedvet kaptatok hozzá, mi? Kitaláltam azért a dolgokat, mi? Ez gyász. Ez gyász. Várj, a szagod? Fúj, tesó. Én erre nekem már gyomorkapacitásom nincs ehhez. Kár volt az a kis csokikák, bazzeg. Az a baj, vagyis nem baj, ennek nincs illata. Tényleg, Muti? Hú, de van közelről, és az szar. Hát ilyen csirkés kicsit, nem Az! Csirkés, mindenre, a szekrényre gondoltam, meg ilyenekre, nem csirkére. Várj, amúgy alul mi van még? Hát én már azt föltúrtam. Igen, ez ilyen babos. Fúj, tesó, ez az állag, már az állagtól félek. Hát nézd már, ez még rosszabb. Na jó, hajrá, Ebből tesó. nagy köpés lesz. Én is ettől félek amúgy. Na. Hallod? Baszd meg! Jó. Fúj, de undorító, tesó! Az undorító. Ó, ezt is el fogom hányni magam. Na jó. Ah! Ez édes! Én épp hogy megkóstoltam, de már jött volna ide ki. Nem mondom, hogy megkóstolom azt, amit elpróbálsz. Ez édes? Ez édes. Ezt kóstold még meg mellé. Akkor te is ezt megkóstolod. Most beleraktam, de kóstold ezt meg. Cseréljünk, most már figyelj, most ragd le. Fúj. Most nyugodtan cseréljünk, tehát ez a só, Én azt hittem, ő úgy rá van írva, hogy desszert elvileg, de édes tesó, édes is. Az a baj, el fogom rácsöppent magam hányni. a telefonomra. És ez milyen sós volt? Figyelj, nem tudom, te szekrény íze volt. Atya Isten, hogy néz ez ki. Na várj, nem akarok. Az Isten, hogy én ezt megkóstolom. De. Úgy down the hatch, boy. Édes. Aha. Jó. Jó. Ahogy ráharaptam a babra, vagy én nem tudom mire. És kijött az a Tudom. cukor, vagy én nem is tudom, hogy mi a makkom. És közben egy ilyen hagymásban feeling, úristen, gyerekek, felfordul a gyomrom. Közben hagymásban feeling. Hát mert azt hiszed, mert De ez amúgy... Nekem ezért most keveset fizetnek. Ez nekem nagyon nem megérős. Atya Isten, itt nyilván mindenem. Hát csak ez borzasztó. Tehát, hogy ilyen cukros vízben áztatott, babszerű, rizses, De várjál, mert... mit tudom én, mi a figyelj, bánatos, ezt valaki úristen. Desszertnek eszik. Ember, ez szörnyű. Én nem akarok, én nem vagyok válogatós, de kajak itt a bab benne, olyan, mint hogyha nem is tudom, ilyen csirke darabok lennének benne mellette, és tehát ez kása, én ezt értem, de közben meg egy ilyen aszpikos, ilyen áttetsző, cukros. És az a baj, hogy tudod, így liftezik a gyomrom. Egy kis böffike. Fú, öregem, ez és nem játszottam el. Tehát amikor hozzáért a számhoz az állag először, igen. Nagyon rosszul éreztem magam. Nekem ez a második annyira nem volt, azt a kedvet kaptam, ráharaptam egy babra. Kedvet kapott hozzá, azt a kurva egetesó. Ez katasztrófa volt. Szar a gyomrom. Ez nagyon nem volt jó. Ez a sok kifejezet, ez bűncselekmény volt. Na, gyere csak. Igen? Eljutottunk a végéhez. Ez mi? Mindjárt mondom, eljutottunk a végéhez. Igen. Ez nem kanalas, ez csak innivaló. Igen. Ez az utolsó itemünk, srácok, mára, ez földi mogyoró teljes ital. Annyira nem lehet rossz. Igen. Tehát erre már azt gondolom, hogy... De ugyanaz a fazon, tehát ezt ugyanabban a gyárban csomagolják, ahol a hagymás... De van hozzá kanál, tesó! De miért van hozzá kanál? Én ezt nem fogok hozzá, nem nyúlok a kanálhoz, már a kanál gondolatától rossz vagyok. Miért? Mert ez nem ital. Hát de az van ráírva, hogy földi mogyoró teljes ital. Hát de hát ezek kínaiak. Na majd mindjárt. Teljes ital az. Lekerész. Hát nem nagyon ital. Ebben mogyoró darabok vannak. Azért ezt megnézném, hogy így beteszed a kocsiba, azt iszogatod. Srácok, ebben vannak... Konkrétan mogyoró darabok. Tehát konkrétan földi mogyoró van benne. A teljes italban. Tehát én ezt nem gondoltam volna, azt mondom, hogy
ilyen földi mogyoró ízű. Ja. Tudod, ilyen kis extraktátum vagy valami. Na most Jézusom, szarjatok meg, ott a fészek. Tényleg összehányom magam. Bazd meg! Nyilván. Faszom. Hozzak vizet? Nem kell. Azt mondja, bazd meg! És az szörnyű. Magyarul jata van. Mindjárt. Right. Oké. Szóval, de hogy ezzel a kanállal mi... A szaromért kell ekkora kanalat adni hozzá. Tehát azok ott magyarok. You can see that. És az a baj, hogy egyik mogyoró fehérebb, mint a másik. Mitől fehér egy mogyoró? Hát megszívta magát már ezzel a cuccal. Na nézzük. Várjál, én ezt csak a levet inkább, mert... Basz meg! Ilyen szart! Mogyorót nem kóstoltam meg. Fú! Azt hinnéd, hogy ropog, de nem ropog, már az egész oszlik szét tehát képzavar az egész, mogyoró, de szét a láza, oszlik szét a szádba, és olyan közben puha. van egy gyenge szekrényíze. Fú, de rossz. Hát az, mint öreganyámnak már tyúk. Tényleg olyan. Várjál, adjunk neki esélyt, a mogyoró. Adjál csak. De nem tudod megenni, mert várod, hogy roppanjon be, az egész csak... Olyan félhatja van ennek a mogyorónak, mint a húzat. Hogy lehet ez? Hú, de rossz. Ez ki a szar tudja megenni? És látszok, bocsánat a köpködés miatt, de ez tényleg... ahogy a Patrik mondja, mogyoró van benne, de közben meg ilyen... mint a gesztenyepüré. Igen. Hányod el magad? Ki tudom nyomni csak a nyelvemben. Közben meg ez a... Hihetetlen. Szörnyű. Közben meg ez a folyadék mellé, tehát nem tejben van, hanem víz. Ilyen teljes vízben. Vagy nem is, de annak is ilyen szaríze van. Mint ilyen... a növényi tej. Olyasmi egyébként a növényi tej. Tényleg olyan. Ami nincs felrázva. Fú, de szörnyű ez. De bazzeg, hogy ezt valaki úgy eszi, hogy most megette hát meg az mennyi ebédet. van benne? Ja. Tehát ez egy, mennyi ez egy fél, nem tudom, 3 Akkor azért tudod meginni, mert ez nem akad a torkodon, baszki. Nem, tényleg csak elnézést, hogy itt köpködtünk, meg undorítóskod, de tehát én nagyon nem vagyok válogatós, de amikor már én is kiköpöm, és én is már elhányom magam tőle, az már tényleg nem a jó kategória. Összegezzük, Pesik. Figyelj, ez volt eddig a legrosszabb snackóstolás ízek terén, igaz? Abszolút. Így ez van. Az Oreo, ez komolyat megy. Az a csoki volt a Úgy best. csehettél még sokat, úgyhogy egyet. Én ebből nem kérek köszönöm, ezt nem szeretem annyira amúgy, képzeld el. Nekem az a csoki jobban vonz. Ez a... Amiről te letiltottál már engem. Igen, ez a tea, ez jó. Hát mert az tea. A szarok igazából között a legjobb. Így van. De ezen felül szörnyű, tehát hogy ettünk sok szart, de ilyet. Szerintem ez még nem volt rossz az elején. Hát még jó, hogy csak szerinted. Nekem az abszolút ilyen. Fú, gyerekek, ezt én tudom, hogy ezek ilyen pusztító. De baszki, ezt valaki megeszi. Valaki megeszi. A tofu például, azok nekem nagyon ízlettek. Még a büdös tofu is, meg ez a nyás. Nem volt büdös, hát ez csak egy olyan fantázia név. Meg ez a nyásra húzott tofu is nagyon finom volt. A bab. Hát az. Az nagyon jó volt. Ja, hogy az a bab. Azt hittem a kanalas bab. Melyik? Hát ami... Ja, az szörnyű volt, nem is kell mondani. De az a snack bab. Az jó. Az volt jó. Talán az egyik legjobb. Hogyha nem nézzük az Oreót meg ezt a csokit, mert most ilyen csokit ez bárhol. Ja. Lóbabot azért annyira. De amúgy nem, én azt mondom neked, ilyen csokit se kapsz bárhol. Oké, csak sokkal könnyebb találni, mint lóbabot. Persze, csak azt mondom, hogy ilyen csokit én magyar piacon nem ettem még. Ehhez hasonlót. Magyar piacon? Aha. Magyar kereskedelemben kapható csokit nem kaptam még, vagy nem ettem még ilyen kekszes csokit, igen. Ami közben nem is száraz. Igen. Tehát ez bajnok volt, ez igen. Nagyon bajnok volt. De nem is volt közben ilyen Twixes, mert Twixhez hasonlítanám legjobban, csak aminek van egy karamell, mindegy. Igen. De de nem, ez jó volt, ez volt ez a tea. Jó, de jó. Az a kása, öreg.
Az mi volt még borzasztó? Volt még, ami ilyen nagyon, nagyon hardcore volt, nem? Hát nekem igazából az összes. Tehát, hogy így szinte az összes, úgyhogy én nem tudok így érdemben erre olyat mondani, hogy nagyon jó lett volna. Itt egy-két dolog, de én ehhez túl magyaros kajás vagyok. Nem baj, mindegy. Megkóstoltuk ezeket, srácok. Volt még amúgy egy halom cucc, tehát hozhattam volna még durvábbakat is, olyanok voltak, hogy lehidas. Nem hiszem, hogy lesz második részének a videónak, tehát ennek az ázsiai témának, mert ez így elég volt nekünk, azt gondolom. Pecsikem, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Újra eljöttünk ide a padhoz. Nem olyan élményekkel távozunk, mint régen. De nem is rég van. Uramisten! Na jó, srácok, köszönjük szépen a figyelmet. Pecsikhez is veszünk fel elvileg egy videót, bár elkezdett esni az eső. Igen. Leírásban megtaláltuk a linket hozzá. Köszönöm szépen, Pecsiknek, hogy itt voltál. Sziasztok, sziasztok! Szevasztok! Jöhet az out! Remélem, srácok, hogy élveztétek a videót, a leírásban egy csomó linket megtaláltok, mint például az Isti butikot, valamint az Instagramomat és a Facebookomat is. Érdemes mindenféleképpen követetek ott engem. Remélem, hogy élveztétek. Sziasztok, gyerekek! Hey!